Na hát a mai napi programunk az az, hogy átmegyünk Phuketre kompal, visszük a robogót is, és megnézzük Phuketen a főbb attrakciókat. Úgyhogy mai napunk az erre fog menni. Ez a komp kikötő. Hát itt elég dágvány van, de hát most ez egy komp kikötő, ez erre való. Ez pedig az eszköz, amivel most átmegyünk. Elméletileg másfél óra az út, és ott 3 vagy 4 olyan főbb dolog van, amit meg fogunk nézni Phuketen. Na hát meg is érkeztünk Phuketre a kompal. Hát Phuket igazából Tájföld legnagyobb szigete, az egy olvasztó tégely egyébként, ahol táj, kínai, maláj és akár európai hatások is keverednek, érvényesülnek. Érdekesség még az is Phukettel kapcsolatban, hogy az egyik volt az első olyan tájföldi területek közül, ahol a turizmus igazán beindult, ezért a kulturális és történelmi rétegek mellett a modern ürülőhelyek hangulata és markánsan jelen van. És mivel ez volt az első ilyen nagyobb üdülőterület Tájföldön, itt a városban és magán a szigeten belül nagyon sokféle kulturális elemek érvényesülnek, a szállodákban, az üdülőhelyeken, a különböző panziókban, rezortokban is az európai, kínai, maláj és egyéb hatások is megfigyelhetők. Hát az első event, amit egyébként mindenki megnéz Phuketen, az a Big Buddha, a hatalmas Buddha, a nagy Buddha. Hát ott van nagyon messze a dombtető. Ez az első állomásunk. Az AI ajánlott még másik 2 helyet, amit érdemes itt Phuketen megnézni, hát amik a legfontosabbak. Egyetlen problémánk az, hogy ma nem 4-kor megy vissza a komp, hanem 2-kor. Na most 2 óráig sok minden nem fér bele, mert olyan 10 óra körül érkeztünk a kompal, és fél órája jövünk, és félúton vagyunk a Buddhához, mert olyan forgalom van itt Phuketen, és nem is merek gyorsan menni. Főleg, hogy ugye fordított oldali közlekedés van, meg robogóval vagyunk, meg a bukós isakot sem hoztuk magunkkal. Úgyhogy még azon is elgondolkodtunk, hogy lehet, hogy itt alszunk ma Phuketen valahol, keresünk valami szállást, és akkor a holnap megyünk vissza a holnapi kompal majd, és akkor így nagyon sok minden beleférne a mai napba itt Phuketen. A másik kis pöti probléma az, hogy nem hoztunk útlevelet, tehát nem tudom, hogy a szálláson el fognak-e fogadni fényképet. Jó, mondjuk minden pénzkérdés, de még az is belefér, hogy a parton alszunk, mert egy tök jó idő van, és pont most beszéltük, hogyha lenne valami jó kis tradicionális program valamelyik rezorton, akkor még ott is lehet elaludnánk a parton. Úgyhogy még nyitott a kérdés, kalandos, már most is ez a phuketi kis kiruccanás, hát látjuk. Fölfelé a Buddha úton van ilyen elefántetetés, hát nyilván turista program meg minden. Megkérdeztem, hogy ennyibe kerül, azt mondja 900-ba. Nem mondom 9000 forint, nem etetünk. Jó, akkor 100-ért. Jó, akkor 100-ért. Ugye most 100-ért etetünk elefánt. Meg ez egy kis baby elefánt egyébként, hogy látjátok. De hát most, na mindegy, itt vagyunk, akkor már megcsináljuk. Hey, come on, clean your above. Very nice. Sajnos egyik felvétel sem adja vissza a kilátást, illetve a teret ezekben a videókban, viszont ami érdekesség, és talán észrevehető lesz a felvételeken, meg is próbálok majd ránagyítani, hogy a Phuketnek, amerre most nézünk, arra a nyílt óceán van, arra az Indiai óceán van tulajdonképpen, és sokkal kékebb, sokkal tisztább az óceánnak a vize, mint a másik oldal, ugye, ami az Andamán tengerre néz, az arra, az pedig sokkal hát sárgább, zöldesebb. Ugye erről már beszéltem nektek többször, hogy az Andamán tenger, illetve a Tájöböl
az amiatt, mert viszonylag sekély és ilyen iszapos az ajzat, amiatt sárgább a víz, zöldesebb a víz. De látszik, ez itt teljesen tökéletesen tetten érhető, arra van az Andamán-tenger, igazából alig látszik, hogy ott valami víz lenne, erre pedig az Indiai-óceán, hát ez sokkal szebb. Hát, szerencsétlenségünkre pont be van zárva most a Big Butha, ott lehet látni egyébként, hogy mekkora, nem adja vissza úgyse a felvétel, de hatalmas. Határozatlan ideig be van zárva, nem lehet bemenni, úgyhogy most hát megyünk tovább, keresünk egy újabb attrakciót. Hát megérkeztünk a másik fő attrakciójához Phuketnek. Ez a Wat Chalong templom lesz, ott van a távolban. Ez még csak a bejárat, de itt is lehet látni, hogy milyen pompás épületek vannak, illetve ilyen kis kápolnák. Nagyon szépen gondozott és nagyon szépen rendbe tartott helyek. El fogunk most menni a fő templomhoz, arról majd mondok pár szót, utána pedig még majd itt kívül egy-két felvételt csinálunk a környezetről is. És ez a fő épület, ez a fő templom, a Wat Chalong, az egyik legfontosabb buddhista temploma Phuketnek. Hivatalos nevén Wat Chaitararam, és a helyiek számára spirituális központként is szolgál. A templom a 19. század elején épült, és azóta is fontos szerepet játszik a helyi buddhista közösség életében. Ez a templom leginkább arról híres, hogy itt őrzik Luang Pho Sharn és Luang Pho Chang relikviáit, akik híres szerzetesek voltak, és a 19. századi lázadások idején a közösséget támogatták. A templom épületei nagyon szépen díszítettek, színes freskók és aranyozott szobrok díszítik, amelyek Buddha életének jeleneteit ábrázolják. Egyébként, mint érdekesség, ez a Wat Chalong templom ez nem csak a turisták körében népszerű, hanem a helyiek is gyakran jönnek ide imádkozni, füstölőt gyújtani, vagy éppen a szerzetesektől áldást kérni. Amit itt látunk, az pedig egy spirituális szokás, aranylapocskákat helyeznek a Buddha szobrokra az emberek a tiszteletük jeléül. Megvilágosodásra való törekvést és a tisztaságot is szimbolizálja. Mennyire tele van a kis aranylapocskákkal a Buddha szobor. Elüzetjük a rossz szellemeinket, és azután már csak szerencsénk lesz. Thank you. Most már nyugodtak lehetünk. Ez egy faszakis munkahely lehet itt egész nap ezt a pattogást, a dúrogást hallgatni, hogy nagyon hangos, mert ugye gépfegyverrel lőnek kb. Na hát megérkeztünk Phuketnek az Old Town-jába, az óvárosba. Van nagy szerencsénk volt, mert hogy ide akartuk tenni a motort. Ide, közvetlenül a piros mellé. Hát az igaz, hogy már a felfestett területen kívül. És még az volt a nagy szerencsé, hogy le akartam menteni a helyet, hogy hol a motor, hogy megtaláljuk. Mert 5 percen belül jött egy rendőr, és már elkezdte volna láncolni. Úgyhogy fasza lett volna este menni kiváltani valahol a motort, ráment volna az esténk. Úgyhogy így végül áttettük 20 méterrel odébb a többi motor közé. Bízunk benne, hogy ott már nem fognak láncolni. Szóval visszatérve itt vagyunk az Old Town-ban, most itt bejárjuk egy kicsit ezt a helyet. Igen, itt rengeteg ilyen kis színes épület van valóban. Az egyik sárga, fehér, zöld, okkersárga, rózsaszín, van itt minden. Hát elég nehéz szülés volt, mert nagyon nem akarták elfogadni a
az útlevelünk másolatát. Majdnem úgy volt, hogy hát alszunk a tengerparton, ugyanis a komp az már elment. Tehát az már egyértelművé vált, hogy akkor itt kell, hogy éjszakázunk valahol. Na de végül sikerül, végül csak elfogadtak. Beszélgettek, variáltak, gondolkodtak, aztán végül csak elfogadták. Úgyhogy most megyünk le a partra. Hát ez a nyugati partja Phuketnek. Elméletileg a szebb rész, ahol szebb az óceán. Ez az Indiai óceán oldal. Hát bízunk benne, hogy tényleg ez már szép lesz. Na ez az a hely, ahová semmiféleképpen nem akartunk volna jönni. Egy délután leszünk itt, pont elég lesz belőle. Iszunk majd valamit, meg eszünk majd valamit, és ennyi, mert ez a turista gettó, ez undorító. Itt tanítják a fehér népet szörfözni. Hát csak éppen nincs hozzá hullám. Hú, na ez az, ami nagyon nem. Még a fél nap is lehet, hogy sok lesz. Lehet látni, hogy kínlódnak a szörfoktatással az európai fehér népet szörfözni. Úgyhogy nincsen hullám, és mikor jön valami kis szar, akkor meglöki a gyerek, hogy legyen olyan érzése, mint hogyha menne a szörfön. Mindjárt jön a pici hullám, és akkor megpróbál, a gyerek meglöki, és ő rááll arra 2 másodpercre, és ennyi volt. És ott csinálják róla a fotót. És akkor fel tud kerülni a Facebookra, meg az Instára, meg mindenhová, hogy mekkora szörfös. Ennél még egy lakatlan erdő is jobb, szerintem. Hát ez pedig este, ez a Kata Beach Phuketen. Szép lenne ez, meg minden, hogyha nem lenne ennyire sok ember. Mindenki a naplementét fényképezi. Hát, szokásos. Viszont a street food, ezt imádjuk. Itt fogunk enni is valószínű. Amit kértünk, hát ilyen csirke és tintahal. Ez így a 2 volt, 1600 forint. Végül is fülhető, ahhoz képest, hogy Phuketen vagyunk. Szóval a helyzet az, hogy ma vissza kell menjünk a komppal. Ugye tegnap végül itt aludtunk Phuketen, hogy ma majd visszamegyünk a komppal, ugye a Koh Yai-ra. Azért kell komppal menjünk, mert hogy nálunk van a scooter, a motor. A probléma csak egyetlen egy, hogy nem biztos, hogy megy a komp. Szóval az úgy eléggé átírná a tervünket. Én nem is tudom, hogy még akkor mit tévők leszünk, de bízunk benne, hogy megy a komp. Úgyhogy azért van még egy kis izgalom. El is indulunk már most korán reggel a kikötő felé. Hogyha esetleg ma nem megy a komp, akkor még valamit tudjunk esetleg kavarni. Hát szerencsénk van, hál' Istennek, mert megy vissza a komp 2-kor. Viszont így még van egy csomó időnk, úgyhogy ha már így van, akkor itt szétnézzünk a kikötőnél. Hát itt a kikötőnél van egy telep. Na szóval valószínű, hogy ez Garnéla telep. Tehát a Garnéla rákokat az éttermekhez innen szedik össze. A néni az meg szedi le a tetejét, ami dágba nyit, összegyűlik a sarokba, a szélén, és akkor ezeket így fejti le. Ezeket időszakonként lecsapolják, aztán újra töltik. Szóval az a lényeg, hogy még a kicsi garnélákat még lárva formában betelepítik ezekbe a mesterséges tavakba, és akkor ezekkel a fekete lapátkerekekkel levegőztetik folyamatosan a vizet, hogy oxigénbus maradjon, és a garnélák
pár hónap alatt elérik azt a méretet, amikor már fogyaszthatóak, és amikor már az éttermekbe be lehet őket vinni, fogyasztásra alkalmasak, de közben folyamatosan figyelni kell a víznek a minőségét, mert nagyon érzékenyek a víz minőségre, tehát ez egy folyamatos felügyeletet igényel. Megkérdeztem a sráctól is, meg is erősítette, hogy igen, ez egy rákfarm, és egyébként ott vannak bent a rákok. Hát ezek szép nagyok. És lobstert is tenyésztenek, nézzétek meg mekkora. És közvetlenül a rákfarmnál, tehát ott vannak a telepek, medencék, mondjuk azt, és közvetlenül itt a farmnál van egy étterem is, ahol nyilvánvaló ezeket a tengeri herkentyűket frissen meg is csinálják, el is készítik, és el is lehet fogyasztani. Kár, hogy már ettünk. És már akkor a kompon is vagyunk visszafelé Kojaójaira. Na hát visszaértünk ugye Kojaójaira, szerencsésen. De mivel hogy karácsony este van, Lidia, ezért megajándékozzuk magunkat egy faszavacsorával. Mit fogunk enni? Hát először is fogunk enni lobstert, tehát ilyen rainbow lobstert. Ez onnan jön ki, egyébként az a távolban látszik, ott van egy ilyen homártelep, és ezt onnan hozzák ki. Egy olyat kértünk, illetve tigris rákot, egy ilyen speciális mártással, és utána pedig van egy specialitása ennek az ételemnek, ez a banana in coconut milk, tehát ez a banán kókusztejjel, vagy kókusztejben. Ez az ajánlások alapján ez egy nagyon finom dolog lesz, jó ajánlásokkal rendelkező étterem, úgyhogy meglátjuk. És egyébként az étterem itt van a mangróveerdő közepén, illetve a cölöpökön a mangróveerdő fölött közvetlenül. Közben meghozták a homárunkat. Hát szép példány. Jó. Ez lesz sütve. Na hát először a tigrisrákot kaptuk ki. Ugye kétféle rákot rendeltünk, tigrisrákot és homárt. A tigrisrák az árérték arányban sokkal jobb, mert az ízvilága nagyon finom, nagyon jó, és ahhoz képest olcsóbb, mint mondjuk a homár. És a tigrisrákból is van különböző méret, illetve különböző fajta. Ez a méretű tigrisrák, ez már a prémium kategóriának számít, tehát ezek már méretben akkorák, hogy ezeknek a húsa sokkal sűrűbb és élesebb, mint a kisebb. Thai masala szószban készült, egy kis rizssel. Egyébként a tigrisrák az a garnélafélékhez tartozik, a garnélafélék családjába, tehát ez nem homár, hanem a garnélafélék családjába tartozó faj. És másik érdekesség, hogy ugye ez a masala szószhoz még van krumpli. A krumpli nem az a krumpli, mint ami ott van a krumpli, hanem egy sokkal, hát azt mondanám, hogy ízletesebb és sokkal puhább. Tehát valószínűleg könnyebb, valószínűleg sokkal hamarabb meg is fő. Ezt már tapasztaltuk máskor, amikor sült krumplit vettünk itt, hogy olyan omlós volt a belseje, mint hogy a krumplipüré lenne a sült krumpliban belül. Körülbelül úgy lehet megfogalmazni, tehát kicsit más, mint az otthon megszokott krumpli. Hát és akkor megérkezett a főfogásunk, a homár. Hát ez a kék homár, ez a breton homár, ez a legdurvább az összes homár közül, azért, mert sokkal sűrűbb és sokkal intenzívebb a húsa, intenzívebb az íze a húsának. Hát ez most már nem kék, amikor hozták ki, akkor még kék volt nyersen, de egyébként mindegyik a sütés során bepirosodik. Nem is honos itt ezeken a területeken, mert általában a hidegebb atlanti-óceáni területeken tenyésztik őket, de tenyésztett körülmények között itt is megél, ezek szerint. Hát nézzük akkor, hogy milyen. Na, végeztünk is a homárral, félig meddig.
Hát isteni volt, de hát mondjuk ettől a homától ez elvárható is volt. Megérkezett az ünnepi vacsoránknak a desszertje. Hát ez egy ilyen kókuszdióban és kókusztejben főtt, mert meleg, meg gőzöl, főtt banán. Ez a kókusztej, amiben meg van főzve. Ilyen kókusz hasadékok vannak benne, és a főtt banán. Szóval érdekes, semmihez nem lehet hasonlítani az ízét. Nagyon finom. Egy ilyen kókuszízű, banános, semmihez nem hasonlítható, de nagyon finom. Folyékony Bounty, az jutott eszünkbe róla. Na, befejeztük a vacsorát, és hát akkor mennyibe került ez, mert úgyis tudom, hogy mindenkit ez érdekel mindig. Na, tehát összesen fizettünk ezért a vacsoráért, hát olyan 40-45 ezer forint körül. Mi volt ebben? Benne volt előételként a tigris rák, ez egy maszala szósszal, ugye ebből volt 2 rizssel, főételnek volt ugye a homár, 2 félbe hozták ki, egy ilyen fokhagymás szósszal lett készítve, isteni volt, illetve volt benne ez a desszert, kókusz tejben főtt banán, ilyen kókusz hasadékokkal, isteni volt, még soha nem ettünk ilyet. Egyébként legolcsóbban talán Zanzibáron ettem homát, ott olyan 6-7 ezer forint volt, az volt eddig a rekord, az volt eddig a legolcsóbb. Szóval összesen, hogyha összeszámoljátok, hogy egy karácsonyi vacsora a családnak mennyibe kerül, akkor szerintem otthon is simán benne van ennyibe desszerttel, minden együtt, még lehet, hogy többe is. Az ünnepi vacsora, hal, töltött káposzta, beigli, ilyenek, biztos, hogy benne van. Nyilván mi se eszünk minden este ilyet, de én úgy gondolom, hogy ez karácsonyi a ünnepi vacsorának ez belefér. Na hát ismét hódolunk az újabb hobbinknak, a grillezésnek. Most kijöttünk vissza arra a partra, ahol ez a földnyúlvány van, csak most nem mentünk ki a végére, nem ott grillezünk, hanem itt a parton. Hát mi az, amit grillezni fogunk ma? Hát van egy ilyen lepényhalunk, amit még ott a bungalónál az ausztrál szomszédunk, az öreg ki is filézett nekünk, mert még ilyen halat nem nagyon láttam, ilyen lepényhalszerűt. Nem tudtam, hogy hol van a csontja, hol kell filézni, de segített kifilézni, úgyhogy a filét fogjuk sütni, illetve hát a másik az egy ilyen tengeri keszeg, az egy ilyen általános, nagyon gyakori hal. Azt is kibeleztük, de azt ugye egyben fogjuk megsütni, úgyhogy kijöttünk most erre a részre, hát ez egy pazar környezet, tehát ez hibátlan megint. Úgyhogy itt lesz a mai grillezés, kellemes hangulatban, az idő az megszokott, van piánk is, milyen most itt ez a kis partszakasz, már most nincs itt senki, úgyhogy hajrá! Csak mint érdekesség, nézzétek meg, hogy ennek a tengeri keszegnek, ami itt van, trópusokon, van foga. Tehát, hogy van neki foga. Az otthoni tengeri keszegeknek nincs. Hát a keszeg az olyan, mint a többi hal, mondjuk az, de a lepényhal az tényleg jó volt. Hát csak úgy összehasonlításképpen, tehát a tegnapi vacsorához képest, ami ugye átszámít, jó, nyilván az homár volt, meg az egy ünnepi vacsora volt, de ez a mai vacsora, tehát ez a 2 hal, zöldséggel mindennel volt körülbelül 1000 forint. Tehát körülbelül 1000 forintba volt ez a mai vacsoránk. Hát nyilván gasztronómiailag nem összehasonlítható a homárral, meg a tigrisrákkal, viszont a környezet, hát az überelhetetlen. Tehát abból a szempontból viszont csillagos ötös. És most hogy szoktam még izzó faszenet elrakni, hogy biztonságos legyen, fogom. Ások egy lyukat, lehetőleg még azon a részen, ahol még nedves a homok. És a lyukba beleteszem az egészet, beleöntöm. Így, és ráhúzom a homokot. Ez így, 2 dolog miatt biztos, hogy nem lehet belőle sehogy baj, és hogy bealszik pillanatokon belül. Egyrészt azért, mert a homok még nedves,
Másrészt azért még nem kap oxigént. És az azért nem árt az égéshez, úgyhogy ez így biztos, hogy fasz a megoldás.